Ez ilyen szép. Hogy is tudod úgy gondozni a vizet. Félcsapadásokat, azt hiába. Csak majd nem világ. Pont a színeset vártam, bazd meg, azt leraktam, azt kezdődött a színes, hát? Ja. Nem tudjuk, mit csináltól. Annyira felszívott cipikét, de visszaadta meg annak között. Annyira felszívott cipikét, és akkor megnézzük a játszóteret, azt megyünk haza. Jó? Megnézzük, van-e valaki abba a játszótéren, jó? Onnan lenne. Mit csinál? De nem is bír csúltázni. Te is győzsz ilyen hülyeséggel. Mit csinál? Mit csinál? Folyik a víz. Nézd, milyen szép színes, nézd már meg, milyen szép. Mi? Csúnya. Miért csúnya? Nem mondd már. Nem csúnya. Miért? Egészségére. Nem bántanak. Elég silány, bazd meg, 2 napot, 3-at dolgozott, azt már 4 lámpa nem világít. Nem beszél a víz. Nem beszél a víz. Nem beszél. Amikor fűzbesz, akkor beszél hozzá? Nem. Na látod. Ez jó trükk. Szépen néz ki. Nem szeretem én kislány. Nem tudod, de mennyi kislány? Azt mondod? Ő meg akarja nézni, hogy látod. Megnézi, hogy mi. Hát szebb, mint ami volt. Hát az a kerekszar. Nem tudom, de én nem gondoltam. Én azt hittem, hogy Nem ez a bánt. síktér, amikor... Hát én is úgy láttam, hát most is a síktér, nem? Hát de nem, délután nem szokott jönni belőle víz. Csak aztán. Hát de itt mikor mentünk reggel, akkor is ment. Jöttünk fővenni a pénzt. Akkor is ment. Na most már nem lesz érdekes. Tovább kellene, hogy ez a színek változzanak. Nézd, milyen szép, levűt úgy, mint a fiziátókat, látod? Vagy most is váltakoznának a színek, az szép. Majd megnézzük, mikor lesz, jó? Most mindjárt vették, figyeld. Ezt már Ezt már vettek.